Most nagy reményeim vannak, mert nagyon jól mennek az edzések. Versenyről versenyre egyre jobban haladtam, egyre jobb eredményeket értem el. És úgy gondolom, hogy minden esélyem megvan, hogy megnyerjem a bajnokságot. Sajnos ugye az elmúlt másfél év kimaradt, tehát nagyon-nagyon nehéz volt a visszatérés. Edzésekre jártam ugyan, de semmi versenyem, sem bemutatóm nem volt, ugye sérülés is közrejátszott ebben. 2006-ban kijutottam Torinóba az olimpiára, 23. lettem, de az is egy nagyon jó szezonom volt, illetve az azt követő évem kevésbé volt jó, de a 2008-as szezonom az nagyon jól indult, ott az egyik Grand Prix 7. lettem. Én nagyon szerettem volna most mindenképpen Európa-bajnokságon elindulni. Helyezésben azért nem gondolkozom, mert emiatt, hogy kimaradt így tehát nagyon nehéz ilyenkor a visszatérés, mert másképpen pontoznak a bírók, ugye nem láttak egy másfél éven keresztül. Én úgy gondolom, hogy ezért egy 15-ben benne tudok lenni, és az a célom, hogy bemutató meghívásokat kapjak, és nagy valószínűséggel jövőre már csak revűzni fogok, vagy bemutatózni. De ha nagyon-nagyon jól sikerül a szezonom, akkor még az is beleférhet, hogy akár a következő olimpiára. Tehát, hogy a következő olimpiát megcélozom. A kűröm az utolsó mohikán, a rövid programon pedig a Sárburg-esernyő. Én mindig klasszikus zenéket választok. A technikai részről annyit, hogy ugye 4 féle tripla van a programomban. Ezek között van 3-as kombináció is, illetve tripla-triplát azt valószínűleg nem fogom megpróbálni, de edzéseken azokat is gyakorlom. 3 ugrást ballábról indítok el. Az axelt előre kifele ívből ugrom. Minden ugrásnak az érkezése jobb lábra történik, jobb láb kifele ívre. A szalhóban hátra befele ívről ugrom el. Ez a legkönnyebb tripla ugrás, tehát a 3 fordulatot ugye ebből a legegyszerűbb megpörgetni. A tollúp leszúrt ugrás. A férfi versenyzők a 4 fordulatos ugrást ebből szokták bepörgetni. A tripla-tripla kombinációt a női versenyzők pedig ebből szeretik a legjobban ugrani, mert ugye ez a legegyszerűbb leszúrt ugrás. A Rydberger, a flip, illetve a lutz az jobb lábról történő ugrás, tehát jobb lábról indul az elrugaszkodás. A Rydberger hátra kifele ívről indított ugrás. Ez a legnehezebb íves ugrás. Ezt ugye szokták keverni a tollúppal, mert igazából a tollúpot tripla leszúrt Rydbergernek hívják, de tulajdonképpen ugye ez nem létezik, csak ugye ezt így rá ragasztották ezt a nevet. A flip hátra befele íven csúszik a versenyző, és jobb lábbal szúr bele a jégbe. A különbség a lutztól, tehát ugye nagyon hasonló a 2 ugrás, hogy a flippet hátra befele íven fut a versenyző, és onnan ebből az ívből szúr le hátra. A lutz pedig hátra kifele ívből rugaszkodik el a versenyző a jégről.